Az ülésen tájékoztatók hangzottak el a Kerecsen Ifjúsági Egyesület tevékenységéről, a munkaügyi központ által szervezett közmunkaprogramról és annak finanszírozási feltételeiről, valamint a közművelődési referens éves tevékenységéről. Ezután jöttek a jelentősebb napirendi pontok, amelyben elfogadták a kistérség harmadik negyedéves költségvetési beszámolóját, és ehhez kapcsolódóan a 2012 évi költségvetésüknek a koncepcióját. Jelentősebb változásokat nem tervez a kistérség. Azt tervezik továbbra is, hogy üzemeltetik ezeket a társulási formákat, amelyeket létrehoztak. Természetesen ebben mindegyikben benne van az, hogy nem tudjuk, hogy milyen jogszabályi változások jelentkeznek majd a következő évben, hogy ez mennyire támogatja ezt a formát, ezt a társulási formát, vagy pedig egy másikat kellene a környező településeknek üzemeltetni és létrehozni. Az ülésen jóváhagyták a 2012-es belső ellenőrzési tervet, valamint a területfejlesztési terv felülvizsgálatát. Dr. Ferenc Péter, a Sely János Kórház igazgatója, az intézmény jövőbeni működtetési elképzeléseiről tájékoztatta a társulás tagjait, majd módosították a logopédiai és gyógytestnevelési szolgálat költségvetését.